Nem szakadt meg a több éves hagyomány, online szavaló versenyt hirdettek áprilisban Zalalövön. Több éve már tavasszal és ősszel szavaló versenyt rendeznek a Salla könyvtárban óvodáskorú kisgyermekek számára. A tavaszi rendezvényt általában a költészet napja körül hirdetik meg. Tavaly még új volt ez a járványhelyzet, és sorra elmaradt rendezvények ezt a versenyt sem kímélték. Idén azonban a koronavírus sem szakította meg a hagyományt, jött az online versmondás. A jelentkezők telefonok, házi kamerák segítségével küldték el felvételeiket a szervezőknek. A kisgyermekek szavaló versenyét a Zalalövői Salla könyvtárban Ébredj új tavasz mottóval szervezték meg idén a zalalövői és környékbeli óvodások számára. A versenyre egy szabadon választott tavaszi témájú verssel egyénileg lehetett jelentkezni. A felhívásunkra 31 versvideó érkezett, a Bajánsenyei, a Zalacsébi és a Zalalövői óvodákból. Ezeket a beérkezett előadásokat szakmai zsűri értékelte, amelynek tagjai Radics Rozália Dodi néni, nyugalmazott magyar szakos pedagógus, Berkiné Őri Márta tanító gyógypedagógus és Bischofné Hezinger Katalin művelődés szervező költő voltak. A zsűri döntése alapján 3 helyezést és 2 külön díjat osztunk ki. Jövő napján előfordult, hogy a hó is megcsikordult. Csizmás lábuk talpa alatt, és az idő hideg van. Napsugár és meleg ilyet, havat hoznak sereges szelet, vágatjuk a kiteletet. A helyezettek és a külön díjasok oklevélben és könyvutalomban részesülnek, illetve minden kisgyerek, minden résztvevő egy emléklapot és egy kis ajándékot, egy kis meglepetést fog kapni. Ezeket az ajándékokat az óvodákba fogjuk eljuttatni, és ott vehetik át majd a gyerekek. Szeretnénk megköszönni a szülőknek és az óvónőknek a felkészítő munkát, illetve köszönjük a gyerekeknek, hogy megörvendeztettek bennünket ezekkel a vidám kis tavascsalogató versekkel, és hát nagyon bízunk benne, reménykedünk, hogy a hagyományos őszi versmondó versenyünkön már lehetőség lesz a személyes találkozásra is. Szavalatok beküldési határideje április 8-án lejárt. Érkeztek felvételek 3 óvodából. Külön öröm volt a szervezők számára, hogy új belépőként az Őrségből, Bajánsenyéről is érkezett versmondó. Jól felkészültek voltak a gyermekek, és a felvételek is nagyon ügyesen lettek megoldva. Figyeltek a gyermekek öltözékére, a megfelelő környezetre, hangulatra. Jelen helyzetben sokkal nagyobb szerep hárult a szülőkre, olyan kisgyermekek is kedvet kaptak a szerepléshez, akik egy hagyományos, színpadi fellépést már nem vállaltak volna. Így otthoni körülmények között szülők mellett bátrabban, örömmel elszavalták verseiket. Érdekesség, hogy
Amíg a hagyományos szavaló versenyen inkább a nagyobb korosztályokkal érkeztek az óvodák, addig ebben az online versenyben megjelentek a picik, a maguk sajátos előadás módjával. Minden évben a művelődési házad otthont a megmérettetésnek. Idén a járványhelyzet miatt változtatni kellett a kiíráson. Azt kérték a jelentkezőktől, hogy videóra vegyék a versmondásokat és küldjék el a szervezőknek, a felvételéket pedig helyi szakmai zsűri értékelte, és a városi televízióban videós összeállításban lesz a bemutatkozás. Mindegyik versenyzőnek megvolt a maga pálya és szépsége, és ez a verseny azért is különleges a településen, mert ismerik a gyermekeket, és az előadások is sokkal személyesebbek, szeretik a résztvevők és a lakosság is. Szokatlan helyzetben voltunk most a zsűri társaimmal, hisz a korábbi években élőben hallgathattuk meg a gyerekeknek az előadását, és egészen más hangulata volt a bemutatkozásnak, mint most felvételről hallgattuk végig a verseiket. Először is megköszönöm a óvónőknek és a szülőknek is, hogy ebben a nehéz helyzetben is foglalkoztak a gyerekekkel és felkészítették őket a versmondó versenyre. Szép számmal eljöttek a környező településekről, és ennek nagyon örültünk. Elégedettek voltunk a versválasztással, hiszen nagyon választékos verseket hallottunk, nem a megszokott, többször ismétlődő költeményeket. A gyerekek alaposan felkészültek, nem azonos színvonalon adták elő a műveket, de valószínűleg, hogy az is befolyásolta őket, hogy nekik is kamerába kellett elmondani, és szokatlan volt a helyzet. Nehezen döntöttünk, de hát azért ez nem csak egy bemutatkozás volt, hanem verseny is, és a helyezéseket próbáltuk reálisan több oldalról megbeszélve, megvitatva eldönteni. Így sikerült az első három legjobban szereplő gyereket kiválasztani, és emellett még külön díjakkal is jutalmazunk kettő előadót. Mint mondta zsűritársam, nem voltunk könnyű helyzetben. Igyekeztünk figyelembe venni a szempontjainkat, az előadásmódot, hogy tényleg a versválasztásuk milyenek voltak a gyerekeknek, és tényleg ez egy különleges helyzet volt, és ezeket figyelembe véve próbáltuk a gyerekeknek a teljesítményét értékelni. A zsűritársaimmal egyetértve az első helyezett Major Lukács zalacsébi kisovodás lett. Sótaposó, mondás bakancs, ég veled! Jövő télig biztos nő majd lábam néhány méretet. A második helyezett Gyalog Anna, szintén zalacsébről. Elvégzél minden dolgát csodajól, kezen nyomán lehetni a földről. És a harmadik helyezett pedig Szabó Olivia zalalövőről. Nagy vidámon ébred, bíbót bont az hibolya, híde sincs a télnek. Külön díjat ítéltünk meg Hozbor Lottinak, aki a zalalövői óvodában járó kispajtás.
és Horváth Katának, aki a Bajánsenyei óvodából jött. A zölddel, pirossal és sárgával. Gratulálunk a többi versmondónak is. Tényleg ez egy különleges alkalom volt. Köszönjük a szülők és az óvónénik közös munkáját, és további jó munkát kívánunk. Felkelti a vidéket, télvégi utazáson barátaim kiszélnek. Varázsigém hatalmával elaltatom a telet, az ágakra rászó infa ébresztem a rügyeket. Virág nyílik, ahol járok, ágak végén tipeget, tündérszárnyam nyomába málott vidít a kikelet. Andok, Veronika, tavasz van, cseppen a jég, csap, olvad a hó, csupa sár dombon nincs takaró. Hófehér csokrok bújnak elő, belezendül a vén tölgyerdő. Kis színege szólal nyitni kék, ibolyanítja is kék szemét. Hazatér lassan minden madár, fészkénél újra párra talál. Kattag a gellen, nevet a nap, fák ezer virágot bontanak. Tulipán kelyhén méhike zúg, füvekkel fut a kis gyalogút. Leveles ágról lira virág, sóhatja szélben szép illatát. Barik születnek földre, égre, tavasz van végre, végre. Atta kinyerték, kikeneték nyílt. Nagy újság van, gyerekek, százlábú felébredt. Átolutta a telet, pislákolva nyit szemet, s nagy vitámmal lépeget. Mit is mondtam, lépeket, emel lábat eleget. 50 ballal, 50 jobbal, előbb tipek, aztán nyakad. Köszönti a kelet, ő meg vissza énteket. Ránevet a napsuká, s piros katica boká. Jászlóra vagyok, az alecsévi óvodába járok, középsős vagyok. Mentovics Éva a sérült gólya, fáj a torka a gólyának, neki szállt egy csipkának. A tövise jól megbökte, így a nyaka be van kötve. Szól a társa, kelek, kelek, kedves elek, mi van veled? Ne is kérdezz, drága Réka, kuncog rajtam minden béka. Meglátják tarkasállam, már messzire hahotáznak. Étet kíván, éhes begyen, sérült gólya, ne is egyen. Ne szomorkodj, drága elek, hozok néhány békát neked. Ha lekerül tarkasállat, visszaadod majd vasárnap. Gyalog Anna vagyok, és a zalacsébi óvodába járok. Nagy csoportos vagyok. Jancsik Pál, tanuljatok a tavasztól, szedi veszi sátorfáját a hideg, portékája nem kell többé senkinek. Szelek szárnyán a jó tavasz ideje,
Munkához lát, még egy percet sem henyel. A hegyekben nagy mosás van biztosan, ott a tócsa, hová a víz kilocsan. Elvégzi ő minden dolgát csudajól, kezenyomán viárnő a föld alól. Móra Ferenc, fecskehívogató, villás farkú fecske madárja, aj, de régen várunk. Kisi baj a szép hóvirág, kinyílott már nálunk. Fától szárnyú kis méhecskék, dugva, döngve szállnak. Szifra lepkék, kék legyecskék, ide-oda járnak. Rózsa, rózsa, piros rózsa, nyitogatja kelyhét. Itt a tavasz, lessük, várjuk a csicsergő fecskét. Vittó, itt a tavasz váró. Korán reggel kertek alatt, napsugarak játszadoznak. Bővízű lesz a kis patak, hátáring a diócsónak. Fák rügyeinek duzzadnak, aranyesők kipattannak. Vidám szellő nyalgalászik, bukfenzezik, fölbúcskázik. Kis párányok hancúroznak, selyemfőben viháncolnak. Gellepárok összebújnak, csókolózva súgnak, búgnak. Tavasz illat reménysugár, lelkedhez is eljutott már. Horváth Fanni vagyok, zöld a lövény, sinny csapatba járok. Balla a piroska, tavasz tündér táncol. Énekel a kis színege, tavasz tündér érkezett. Eljárod a varázstáncot, felébresztve a világot. Könnyű lépted, ahol lippen, bimbon, fűszársárkán, mosolyodtól melegebb lesz minden. Színekbe öltöztetsz, csengő hangot, ha meghagy, fészket raknak a madárkák, előbújnak a bogárkák, integetnek, végre itt vagy, táncolj, táncolj, tavasz, táncolj, öleld szépre a világot. Horváth Kata vagyok, Baján Sanya, Pöttöm sziget, napsugár csoport óvodása. Pásztorné Antal Magdolna, tavaszi mese. Tavasz elején az ébredő napocska szemei elől a felhőket széttolja. Letekint a dombvidékes tájra, s nem ismer a színtelen világra. Hogy lehet minden hó fehér és fekete? Hová lett a sínek ezernyi serege? Hol vannak az énekes madarak? Miért nincsenek virágok, hogy illatozzanak? Tavasz tündér útnak indul a varázspálcával, színeivel, a zölddel, pirossal és sárgával. Tavaszi szél viszi a hírt erdőnek, mezőnek, a költöző madarak nem sokára megjönnek. Amerre jár tavasz tündér, ébredezik a világ, kinyílnak az aranyesők, tulipánok, orgonák. Csivitelve megérkezik elsőnek a füsti fecske, utána a gólyák jönnek a párjukkal kelepelve. Színes már az erdő mező, napocska is mosolyog, füsti fecskék, fehér gólyák, legyetek hát boldogok. Tavasz tündér sarat készít fészkéhez a fecskéknek, tudom hamar, de vége van a tavaszi mesének. Hozbó Tamának hívnak, és az alalövői Borosztyán óvoda szivárvány csoportjába járok, nagy csoportos vagyok. Mertovics Éva, táncolj, dalolj, tavasz tündér. Tavasz tündér, ropja tánca, fúss, fagyostél, ég veled. Nem süvölt a cudar szelvész, cinked arra ébredek. Hírét viszik földön, ége, most jön csak a jó világ,
Hópaplanok hűlt helyén már szímot bont a hóvirág, rügyfakasztó varázsdallal jött a fakó földre szárt, tavaszhozó sáfrány szirmát napsugárral szőve át. Táncolj, dalolj, tavasz tünde, színez rétet kerteket, ébredező vidék fölött illatfelhők lengjenek. Méhet csalja nárciszokra, lenge lepkét libbenőt, játszint kelhén súranjanak, szürge varázstipellők. Kékre fesd az égból sejmét, sermely fodrát fehérre, kikeleti derült pingáj minden ember szemébe. Táncolj, dalolj, tavasz tündél, ébredj patak hűs öböl, gyémántfényű vízszükrötök, sejmén napfény tündököl. Hozból Lottinak hívnak, a zalalövői borossán óvoda. Mici Mackó csoportba járok, kicsoportos vagyok. Tóth Anna Katica, kicsi vagyok, mégsem félek. Tarka mezőn érdegélek, hátam piros, mint az alma. 7 kis pöttyöt láthatsz rajta, hívhatsz engem Katicának, fürgén szálló kisbogának. Hogyha pihenek az ágon, vagy egy apró vadvirágon, óvatosan felemelhet, csengő hangon énekelhet. Ujjacskádra felsétálok, aztán gyorsan tovaszállok. Évet tavasz a várva várt, kicsalogat napsugarat, távolba szállt madarakat, kifesti az eget kékre, hóvirágot hófehérre, kiad bársonyt a barkákra, zöld ruhát a fázókákra. Tavasz ő a várva várt, végre, végre ránk talált, örülnek a gyerekek, vetnek cigánykereket. Vigyázz! Kovics Éva, tavaszi zsongás. Rügyet bont a barka ága, bólogat a hóvirág, levél zsendül, fügy szó zendül, most jön csak a jó világ. Fürd kiáltja pitty palacs, gyík szalad a híd alatt. Játszanak a kis bocsok, s hald a csermely, mit locsok. Nézd az erdőt, csoda szép, zöldbe borult ott a rét. Szellő súran s láss csodát, megsimítja bársonyát. Tesszú Gyula, tavasz közöntő, fut a felhő fent az éjjel. Tavaszi szél hagyja, kizöldült a domb oldala, fejhezik a barka, sörgöny dróton fecskék ülni, hazajött a gólya, ereszült neki minden, újra van lakója, csiripelnek, kelepelnek, köszöntik a tája, csörni cserve, békés tava, ország úti feka, pihenésre nincs idő, javítják a fészket. Szarmaszállat gyűjtögetnek is puha torpihéket. Keszete. Beszerújni Ilona, tavaszi köszöntő. Lehullott a jégbilincs, sejmet bont a barka, tág tavaszi széllel beszélget egy szarka. Csengett is hóvirág, levélázik kóból, legényes tavasznak, csilingelve bókol. Biol a késejem, az ég takarója, zöld rét felett, lassan körözget egy gólya. Ezüstükrű a tó, döngi csilla a dongó, köszönleg friss tavasz, rügyed bimbót bontó. Hosvát Erzsébet, vattan a rügy. Tavasz rikkant a rigó, itt van már a gólya,
Pattan a sok rügy a fán, és a föld nagy vidáman ébred. Bimbót bont az ibolya, híre sincs a télnek, tarka szoknyát kap a rét, zöld ruhát az erdő. Ég kékéről csodája, egy kis kölyök felhő. Versenyez a kék címke, sármány búbos banka, hogy melyikük repül fel a legmagasabbra. László Gyula, tavasz köszöntő. Fut a felhő fenn az égen, tavaszi szél hajtja, kizöldült a domboldal, a pelyhezik a balka. Sürgönydóton fecskék ülnek, hazajött a gólya. Ejeszünknek, kéményünknek újra van lakója. Csípelnek, kelepelnek, köszöntik a tájat, csepnyi cselmet, békás tavat, országúti fákat. Pihenésre nincs idő, javítják a fészket. Szalmaszállat gyűjtögetnek, és puha tulpéket. Jó, Lukács vagyok, Szalacsében lakom, középsős. Mentovics Íva, tavaszi öltözékben. Fére kesztyű, szörbus sapka, viszlát sál és nagy kabát. Szól a címke, hallom üde, tavasz hívó dallamát. Bújjál te is, hótaposó, mondás bakancs ég veled. Jövő télig biztos nő majd lábam néhány méretet. Gyere póló, lenge pulcsi, vékony nadrág félcipő, végre itt vagy, köszöntelek, napsugaras szép idő! Fazekas Anna, Sándor József Benedek. Azt mondják a bölcsöregek, Sándor József és Benedek. Zsákkal hoznak jó meleget. Én meg tudom, ilyen zsákot emberfia még nem látott, eme sosem látott zsákban, tavaszi langy napsugárban. Ettől bomlik a rügyecske, hazaindul gólya fecske. Éled a rét, erdőmező, aranylik a déli verő, ám bár megeshetik néha, nem ajándék, de csak tréfa. Mintha hozna meleget, Sándor József Benedek. Nevük napján előfordul, hogy a hó is megcsikordul. Csizmás lábuk talpa alatt, és az idő rideg marad. Napsugár és meleg helyett, havat hoznak seges szelet, várhatjuk a kikeletet. Gazdag Ázsi, öltözkemező, öltözkemező, öltözke a jét is, akármilyen késre, tavaszodik mégis, szallagot kötöttek a füvek fejére. Előhújt a tücsök, a jétek zenésze, nevet a gólya hír, sárga a mosolya. Mosolyától fényes, tükrös a pocsolya, öltözkemező, kész a ruhája, a sok viánnyinte most festik állja. Németi Zsófia vagyok, és az Elecsébi óvodából jöttem. Vej Jákob Máta, tavasztündér, tavasztündér tollászkodik, egész nap csak fodrászkodik. Vizuáját igazítja, tőlszoknyáját csinosítja. Itt kopog ma március, talpa alatt zöld bajusz. Kukucskál a hóvirág, itt a tavasz bujjaknál. Tavasz tündél bólint csendben, pálcájával suhint egyet. Bújjál kicsi hóvirág, édes fel szép világ.
Ráz Erzsébet írma, kinyílott a sok tulipán. Kinyílott a sok tulipán, piros, sárga és tarka, csalogatja a méheket a selymes hátú barka. Illatos a gyöngyvirág, kis fejét lehajtja, ünneplőbe öltözött, hófehér a koncsa. A narcisz itt bólogat, leccellő ringatja, kellemes illatáért meg-megsimogatja. A jászint is bontja szélmet, lehajlik a szélben, megrázza koncos kis fejét, nem szomorú mégsem. Felébredt az orgona, hatalmas az ága, hamarosan nyitni fog majd anyák napjára. Mosolyog a napsugár, madarak az ágon, hazajöttek, hallhatom dalukat a nyáron. Zöld levél és színes virág, pillangók a réten, patak csobog madár dalon, itt a tavasz érzem. Törpe. Volt egyszer egy erdőkölbe, apa ért a pici törpe, egy szép tavaszi napon beledézett a tükörbe. Ula a fiam is látott, hogy az orra körbe, mérges lett a pici törpe, forgott, forgott egyre körbe, aztán hopp, beleeszett egy gödörbe. És az orlát össze-vissza tölte. Na látod, látod, pici törpe. Mondtam, hogy ne nézz a tükörbe. Szaladj, kikább a rézsle. Itt a tavasz, végre, végre. Benedek, Elek, itt vannak a fecskék. Mikor szép csendesen leszállott az este, érkezett meg hozzánk a legelső fecske. Fáradt volt szegényke, leszállt, aztán nézte, vajon megvan-e még az ő puha fészke. És jött a második, és jött a harmadik. Aztán jöttek többen, mondottak valamit. Mit? Azt én nem tudom, talán vitatkoztak. Íme beteljesült, mire vágyakoztak. Kikire eltalált? A maga fészkére, mindegyikben egy pár pompásan elfére. Ottan meghúzódtak, halkan csicseregtek, aztán szép lassan mind elszenderedtek. Mura fent, fecske hívogató, villafarkú, fecske madár, jól, de régen várunk. Kis ibolya, szép húvirág, kinyílott már nálunk. Fátyol szájú, kis méhecskék, zugva, zongve szállnak. Cifra lepkék, kék legyecskék, ide-oda járnak. Rózsa, rózsa, piros rózsa, nyitogatja kerhét, itt a tavasz, lesjük várjuk a csicságú fecskék. Osvát Erzsébet pattan a rügy. Tavasz rikkant az igó, itt van már a gólya. Pattan a sok rügy a fán, mint egy valás szóra. Eltűnt a hó és a föld, nagy vidáman ébred. Bimbot bont az ibolya, híre sincs a télnek. Tarka szoknyát kap a rét, zöld ruhát az erdő. Ég kék élő csodája, egy kis kölyök felhő. Versenyez a kék címke, sármány búbos banka, hogy melyikük repül fel a legmagasabbra. Tarka sárkán száll, száll az égig, gyerekek bámulják, madarak kísérik. Rádi Bajga Éva, Tücsök Tóni.
Tücsök Tóni hegedül, fűszálla vonója, táncolj egyet szépiek, csak egy fordulója. Csukott kelyhet nyis ki már, nézd hát a világnak, hosszú téli pihenő, nem volt lást hiába. Újra nevet jár a nap, és illatos szelecske, újra fújdog, hát most indulod fel a fellegje. Tücsök Tóni heged, fűszálla von, ja, itt a tavasz, megjött máj, eljön szól a nóta. Köszönjük! Virágozó április, elmúlt a tél, itt a tavasz, minden bokor újra élet, a földből a virágokat előhúzzák a tündére. Április is segít nekik, megáll minden kicsi fánál, virágot tűz mindenhova, tavaszban ott merre járt már. Virágot hint a friss szélben, száll a színen zivatarja, és merre elmegy a kopárföld, virágok tatárka barka. Tóth Anna Katica. Kicsi vagyok, mégse félek, tarka mezőn érdegélek. Hátam piros, mint az alma, hét kis pöttyöt láthatsz rajta. Hívhatsz engem Katicának, fürgén szálló kis bogárnak, és hogyha pihenek az ágon, vagy egy apró vadvirágon, óvatosan felemelhetsz, csengő hangon énekelhetsz. Ujjacskádra felsétálok, aztán gyorsan tavaszállok. Mentovics Éva, tavasz tündér. Varázspalcám suhogása felkelti a vidéket. A tél végi utazásra barátaink kísérnek. Varázserőm hatalmával elaltatom a telet. Az ágakra rásuhintva ébresztem a rügyeket. Virág nyílik, ahol járok, ágak végén tüpegek, tündérszárnyom nyomában már ott virik a kikelet. Fazekas Anna, Sándor József, Benedek. Azt mondják a bölcs öregek, Sándor József és Benedek. Zsákkal hoznak jó meleget, én meg tudom, ilyen zsákot emberfia még nem látott. Eme sosem látott zsákban, tavaszi langy napsugár van, ettől bomlik a rügyecske, hazaindul gólya fecske, éled a rét, erdő, mező, aranylik a déli verő. Ám bár megeshetik néha, nem ajándék, de csak tréfa, mintha hozna meleget, Sándor József, Benedek nevük napján előfordul, hogy a hó is megcsikordul, csizmás lábuk talpa alatt, és az idő rideg marad. Napsugár és meleg helyett havat hoznak és jeges szelet, várhatjuk a kikeletet.
past like a hurricane to my heart to the far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there.
Thank you.